Ez nem egy csodaszer, de ha egyszer kipróbálod, úgy fogod érezni, mintha az lenne. Hemohim, az áttörés, amit a tested megérdemel. 8 éves nemzeti kutatás eredménye, a Koreai Atomenergia Kutatóintézet és Élelmiszer- és Biotechnológiai Kutatócsoportjának innovációja. 3 tradicionális koreai gyógynövény, angyalgyökér, medvegyökér, fehér pünkösdi rózsa tudományosan újra strukturált kivonata. De mit tud ez a növényi alapú komplex? Hallgasd meg figyelmesen, idegrendszered végre megnyugszik, mélyebb alvás, csökkenő stressz, eltűnő pánikrohamok, erősödő memória. Immunrendszeret feléled, kevesebb megfázás, hatékonyabb védekezés a vírusokkal szemben. Keringésed javul, tisztább vér, egészségesebb vérkép. Emésztésed rendeződik, szabályos széklet, jodmájműködés. Hormonháztartásod egyensúlyba kerül, mióma, ciszták, endometriózis enyhülhet vagy eltűnhet. Kemoterápián vagy? Hemohim támogatja a szervezeted, megvédi a létfontosságú szerveket. Súlyfelesleg? Nem diéta, nem éhezés, csak belső tisztulás, hormonrendszeri egyensúly és jobb anyagcsere, és a kilók maguktól olvadnak le. Fiatalodás? Igen, Hemohim megtisztítja a vért, nyirokrendszert, megfiatalítja az idegrendszert, hormonokat és életenergiával tölt fel. 23 nemzetközi szabadalom, köztük az USA-ban, Japánban, Európában, Oroszországban bizonyítja. Ez nem csak egy étrendkiegészítő, ez egy korszakalkotó áttörés. Ismerd meg, próbáld ki, tapasztald meg a különbséget. Hemohim. Mert az egészség nem kiváltság, hanem jog. Elérhető most. Kérdezz privátban, vagy nézd meg a linket a leírásban.